Üdvözlet, sziasztok! Szép jó reggelt mindenkinek! Abszolút korán reggel van, hiszen még fél hét sincsen, de hát mit csináljon az ember, hogyha nem tud aludni, és hogyha nem akarja felkelteni a családját? No, hát erősítőt javít természetesen. No, miről is van most szó? Mint ahogy a videó címe is mutatja, de hogyha esetleg nem olvastátok, akkor mutatom. RFT-SV 3000-es, hát messze nem hifi kis erősítő. Úgy véltem, hogy érdemes lesz megmenteni az utókornak, viszont ez a készülék már nem eladásra, elcsereberélésre és elkótyavetyélésre megy, hanem ezt meg fogom tartani magamnak, ugyanúgy, ahogy az előző hasonszörű készülékeket is, ezt is szépen felújítgattam, beállítgattam, kitakarítottam, és mint látjátok, az utolsó mozzanat következik. Itt mutatom egyébként, hogy ez a kis hangbemenet panel, én csak így hívom, itt vannak a bemeneti csatlakozók, ez is át lett elkózva, hát letakarítva még annyira nem lett, ez majd a következő fejezet lesz, illetve itt látható, hogy a végfok az most van kezelésbe véve, tehát ez az oldala itt már meg lett csinálva, az elkó a bord alatt ki lett cserélve, az elkó is ki lett cserélve, illetve az elkó most került beforrasztásra. A régi 3 millió éves odakövült hővezetőpasztának az eltávolítása még folyamatban van, illetve itt várja a másik hűtőborda darabka azt, hogy ő is újra legyen pasztázva, vissza legyen téve a dobozba, és az egész így bele legyen forgatva a helyére. Ja, és mielőtt elfelejtem, a kis hangszóró védő roppant primitív áramkör, ez is tartalmaz még 2 elkót, úgyhogy még azt is ki kell cserélni. Mondhatom azt is, hogy készen van a tábban is az összes elkó, és már csak 2 darab kondenzátor választ el engem a boldogságtól, hogy készen legyen. Elektromosan persze. Utána még itt az előlapon vannak azért mechanikai munkák, kicsit meg kell igazítani ezt az előlapot, mert csálénál vissza kell ragasztani szépen a potikra a kupakokat, illetve egy kis takarítás is ráfér ugye az egészre, és utána végre mehet műhelyerősítőnek, mert arra tökéletes. No, hát köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, nézzétek meg a többit is, iratkozzatok fel a csatornára, mindenkinek szép napot és jó hétvégét. Halihó, sziasztok!